Vasárnap. A pulyka nem szép állat. Tényleg, de vasárnap vendégségbe kell menni, és nem piacra. Érzelmi okai vannak ennek. Érzelmi okai vannak. Stabil identitás megtalálása a cél. És én utoljára akkor tudtam, hova tartozom, amikor 12 esztendősen a 4. emeletre a panelházba gyalog mentem föl, vasárnap délben. Megrakott kosárral? Nem, éhesen, éhes gyomorral. Erről beszélek, miért nem megyünk vendégségbe És a nép egyszerre egy emberként ugyanazt ebédelte mindig. És ezt a földszintől a 4. én az ormányommal pontosan éreztem. Egyek vagyunk, kommunális élményünk van. És ez volt a rántott hús. Húsleves, A. rántott hús, B. rakott krumpli, és C. kompót. Az jó. Ez a pulykanyag. Tájképes fazékba kell főzni, úgy az igazi, mégpedig ebben a fazékban. Nekem meg nincsen székem. Tyúkok, csirkék és háztáji. A pulykanyagot feltesszük főni. Miért nem teszed bele forralt vízbe? Sokkal egyszerűbb. Nagyon adekvált kérdés, nagyon adekvált kérdés. Ha hideg vízbe tesszük a húst, akkor jó leves lesz. Mert az elejétől melegszik, együtt melegszik a hús a vízzel, és minden nedve kifő bele a vízbe. Ha forró vízbe tesszük, mert teszem azt, nagyon finom főtt húst akarunk csinálni, akkor viszont sokkal finomabb a főtt hús, ha forróba rakjuk, mert ilyen burok lesz rajta. Semmi más, sóbors. Semmi, még csak hideg víz és a szerv. Északi irányba fordítsuk a tájképet, ami az edényre van. Így lesz stabil az íz. 2 darab sárgarépát, egy zellergumót, sőt 3 darab sárgarépát, egy szem krumplit, egy vörös hagymát, és egy fél kelkáposztát megmosunk. Kelkáposzta mihez? Bele a levesbe. Rajta hagyom a hagymán a héját, mert sárgább lesz a leves. Só. Majd a zöldségek. És akkor most még mennyi idő? Hát most 1 órát főtt a hús. Igen. Most még 1. És nem szabad, hogy forjon, hanem csak nagyon lassan főnie kell csak. Figyelj, a húst besózzam, vagy előbb kloffolni kell? Sózd be és hagyd úgy 5 percig. Az a tóté. Az valamiért nagyon jót tesz a húsnak, csak nem tudom, hogy miért. Mert lazul. Következik a lapos hús. Csináljunk 3 verziót. Jó, de én kloffolok. Te kloffolj. Akkor 2 húst a balatonlellei változatra csinálj, légy szíves. Balatonlellei üzemi üdülő. Verd akkorára, amekkorára csak bírod. Lapos. Szakmailag megtámogatom ezt ennyivel, hogy ezt Minek? Mert akkor nem húzódik össze, amikor sütöm, és nagyobbra tudod kloffolni is egyébként meg.
Na, Hát, és megmutatom a lellén, hogy van. Kihúzzuk szép nagyra. és miért lellei? Hát, hogy mondjam, a látványra mennek rá éppen. Minél nagyobbnak tűnjön a kicsi hús. 2 húst csak nagyon finoman fogunk megütögetni. Ez a milyen módszerrel készített? Ez az én saját édesanyám módszere. Tehát, hogy hús... Alitkloffolt. Igen, húst is harapunk, nem csak prézlit. Én sose ettem kiskoromban rántott húst. Hát azért, mert neked nehéz és hányatatott gyermekkorod volt. A lépcsőházban folyamatosan éreztem a szagát. És mit ettél akkor? Zöldséget. Jó, de akkor én előkészítem a terepet. Készítsd elő. Hány tojás? Hát 3 legalább. Mit csináltál te Balaton lellén? Üdültem a szotüdülőbe. Csak arra emlékszem, ha a menzán véletlen rántott hús volt, nem, aznap délután a nap is másképp sütött. A zsemlemorzsa, Zsemlemorzsa. ami ugye friss. Most reszeltük. Nem, azt nem. Az rendes zsemlemorzsa, de majd mindjárt megadom a módját. Nem is tudtam, hogy vettél lisztet. Én magam őröltem. Hajnalban. Hajnalban őröltem. Így vagyok. Na, panírozhatok? Kocogok, tornászok, meg őrölgetek minden hajnalban. A tömegétkeztetésben úgy megy, tojás, por, víz, liszt egybe, és akkor csak 2-be cuffantják a húst. Jó, de hogy kezdődik egyébként? Liszttel vagy tojással? Nem. Jézusom, a kérdés maga felháborít. Az a helyzet. Mondom, hogy nem eszek rántott húst. Na, Gyalázat, amit mondasz. Tökéletes rántott húst is el fogjuk készíteni ma. akkor 3-féle rántott hús. Van Igen. a lellei kikloffolt. Igen, van édesanyámé, Igen. és a harmadik pedig Levin mestertől, egyenesen Rejtő Jenő regényéből, a klasszikus, tökéletes rántott hús. Na, a szétkloffoltak készen vannak. A szétkloffoltak készen vannak. Építesz, nem? Annyira bírtam volna, ha egy tányérra rakod, nem ilyen pusztulatmódon ugyanarra, amin én vágok. Na mindegy. Ki nem arja le döme? Persze, hát a főzés nem az empátiáról szól. Egyenlet. Mit teszünk hozzá? Krumplit? Nem, pöttyös rist. Pöttyös rist. Muszáj volt hozol kipróbálni. a hűtőből borsót? Hozzak a hűtőből? Jó. Óriási nagy Uber császár Hozzak. lenne. Egy bögre rizs. Pirítod? Aha, Kápommal kiméred a rizs? igen, ez történik. Egy Pontos. káp rizs. Igen. Minimál olaj, minimál. Ez hány fő részére? Hangsúlyozom, 4 szerintem. Nagyon kicsi olaj. Megpirítom a rizst. Ugyanebben forralod fel. Hát igazából külön forró vizet, 2-szer ennyit. 2 cup forró vizet. Kellene lobogó vizet, de majd én rakok innen jó forrót. És kovászos uborkát vettünk? Uborka salátát Na. bírsz csinálni, mert van egy uborka. Beteg az uborka. Megpuccantok egy hagymát. Hogy beteg? Úgy, ahogy mondom. Fejét kell vennünk a zöldségesnek ez esetben. Szegfűszegeket dugványozok. Egy pár darabot. És minek? Ettől a rizs illatos lesz. És fehér, hófehér. Döme, nem lesz uborka saláta. Miért? Egy. Hullámos a reszelő. De rossz oldalon csinálom? 2. Biztos, hogy nem. Egy kis só. Mi van? Rossz oldalon csinálod. Nem.
Nincs reszelőnk, kész. Só. Ezzel én nem reszelem le. Jó, felszeletelem. Ez nagyon furcsa uborka saláta lesz. Kicsit vastagok a szeletek. Mennyi ecet? Egy újnyi? Hány százalékos ez? Nem mindegy. 6. 6. Nem. Akkor rakjál csak, majd szólok. Jó. Így. Lett ott sok. Ebbe fokhagymát milyen formában? Abba? Nagyon picire vágva. És hátréssel megölsz? Nem megöllek, csak megvetlek, meg nem állok szóba veled egy évig. Azt olvastam ma. Mozart lehet, hogy egy rántott hústól halt meg. Isten bizony, ma olvastam. Mert hogy nem volt megsütve, és Staphylococcus támadta meg szegény fejét. Esküszöm, ezt olvastam. Ezt hol olvastad? Úgyhogy erősen gondolkozok a rakott krumplin. Ezt hol olvastam? Az interneten. Természetesen a mozdulatsor ugyanaz. Liszt. Tojás. Zsemle. Akkor miért nem az összeset? Hát most mert te leszel a teszt alany, hogy melyik a legfinomabb. Megkóstoltad a szószt? Igen. Na, akkor jó van. Én raknék bele fehér borsot, nem sokat. Hát nincs jó illata a fehér borsnak. De miért? Mert ennek ilyen illata van. Ezt itt tárolják 10 évig Furcsa valahol növény. lezárva izzadságszakban? Vagy nincs Nem valami reagálok, ez magyarázat? fűszerrasszizmus, amit mondasz. Fűszerrasszizmus. Megpárolom a borsót. Így van. Na jó, de ezt az iskolában biztos nem így. 3 deka van, jól mondom? Borsó. Minimális víz, minimális. És nem rakunk bele egy kis szódabikarbónát? Nem, hanem sót rakunk, Tegyünk illetve bele a szódabikarbónát. te általad annyira gyűlölt fűszerkeverékből Ne, egy ne. keveset. Minek? Bocs, só helyett. Legyél egy kicsit nagyvonalú, hát ez egy lakótelepi menü. Mutter sem mindig, érted? Úgyni. De rakjunk bele szódabikarbónát is. Nem hallom Attól meg ezt. zöld marad. Ez Lepattog. egy trükk. Komolyan? Igen. Hát akkor zúzzál bele, hiszek neked. Csak nem tudom, hogy a vízbe, Na látod? vagy a vajba. Nem, de attól tényleg zöld marad. Fél információkkal akarod a menüt megmanipulálni. Ez fáj nekem, nem a halál. Klasszikus nyeles serpenyőt használunk. A rendszerváltás utáni fritőz import még nem ért el minket akkor, amikor megszoktuk ezt a receptet. Magyarázd el nekem, hogy megismertük. miért van ez a piros cucc a közepén. Ó, hát ez a termojelzés, érted, hogy mi újság van. De mi értelme van? Semmi. Nem színváltós? Szerintem semmi. Észre se vettem, hogy ott van. Nem mondtad volna észre. Annak van valami funkciója. Oda kell ütni a tojást, biztos, vagy valami. Nem szúrtunk el semmit? Semmit. Milyen gyanús, nem? Hogy minden úgy megy, mint hogy kell. És minden hozzávaló megvan? Hát minden. Főtt tojás kell még. 8. Van annyi? Nézd meg a hűtőbe. A hűtőbe? Nézd meg, Jó. Nézd meg a hűtőbe. Én addig elkezdem 3. sütni a húst. Egy rejtőjenői szelet. Ó, hát egy csomó tojás van. Egy édesanyám féle. És a vendéglátós. És várunk. Szeretettel. Nem piszkálom.
Bölcsen, nem? Hátra vonulok a konyha végébe, és nézem őt. Ne végezz sportcselekvéseket, Duna. Egy percig se. Szeretem a döglött állatokat, Kozi. A disznót is. Hát Most úgy mit látom, eszünk? Disznót eszünk? ez sertéskaraj, sertés, rövid karaj. Csont nélkül, Egy csirke mellett szokták Menő. kirántani. csirke mellett. Jó, Nem is kell hozzá rakott krumpli. de nem ettél gyerekkorodban rántott húst. Akarsz róla beszélni. Fölvághatod a kolbászt karikára, ha akarod. Ez a rizs, a hagymát kidöfjük belőle. Borsó. Und. Keverés. Fölteszünk Tojást. fölni. És ezzel szervesen áttérünk a rakott krumplira. 8 tojás. Mi mindig 4 főre főzünk. Mi mindig. Mert mi 4-en vagyunk. Te, meg én, és mi ketten. Te rakott krumpli, az nagyon egyszerű. Főtt krumpli, főtt tojás, kolbász és tejföl. Addig kell rakni a krumplit, amíg csuklóig le nem ég az ember keze. Nézd meg azért optikailag, nem? Csodálatos. Csodálatos és gyönyörű. Be a sütőbe, és tálalás. Ledöföd nekem minden ezt innen. Kész ez a leves. Befőzöm. Házacska tésztákat és dinoszauruszokat és sündisznót fogok beledobni. Ezt Mutter külön szokta egyébként. Külön főzi be a leves. Én nem, én csipem. Hamarabb megromlik, hogyha befőzzük. De ennek nem lesz rá ideje. Kérsz fehér répát? Hogyne? Tényleg? Attól nem fütyülök? Attól nem. A sárga répától tudsz fütyülni, a fehér répától meg dúdolni lehet nagyon jó. Szépen meg kell teríteni. És hogy vizuálisan is megbolondítsam a témát. Fúj, ne! Dehogy nem. Tormával, meg mustárral. Ó. Világcsászárság. Úgy, ne? Ohoho. Jaj. De ez még piros. Gyönyörű, gyönyörű főtt hús. Ez tényleg nem kutyakaja? Nem. Ezt tudod, milyen finom. Ez nem vicc, ez nagyon finom. Nagyon finom. Majd pedig pöttyös rizs, rárakok egy lellei rántott húst, és egy klasszikot. Nem. Ebből az almából már nem lesz kompot. De szúrjunk bele 2 cetliszeget. Az igaz. Nyomjunk rá egy kis Így? citromot. Másodiknak? Ez már így oké? Okay? Uvorka salátád az merre felé? Hoppá, hoppá. Köszi szépen. Ide vele. Várjál, ezt kiszedem. Több, mint izgalom, ami bennem van. Valamibe ki kell szednem, vagy Erre, kistálni. persze. És a rakott krumpli, És pedig a rakott krumpli? desszertként. A sül, megnézem. Beficcem. Így van. Adok egy kanalat, hogy bírjál abból már te jó lenni. Dino tésztával. Na jó van, jó étvágyat. Kis hús még, nem?